Huszár Endre, mesélő utcanévtáblák. Erről lesz szó. Presics Tamás tolmácsolásával hallgatjuk meg. Huszár Endre, mesélő utcanévtáblák. Egy település utcáinak, tereinek, parkjainak elnevezése elsősorban az adott helységben történő tájékozódást segítik elő. És számomra a közterületi táblák ennél többet is jelentenek. Megjelenítik az egymást követő történelmi korok szokásait, eszméit, híres személyek, politikusok, művészek, lelkészek emlékét, bemutatják a környezet földrajzi jellegét. Egy-egy utcanév hallatán érdemes elgondolkodni, hogy kinek vagy minek következtében kapták azok egymástól megkülönböztető elnevezésüket. Egyszerű írásomban ezt szeretném bemutatni, amit egy személyes élménnyel kezdek. Jó 60 évvel korábban Békés Csabán a Körgáton túl a mai József Attila lakótelep helyén a kastélyi szüllőkben laktam. Gyerekként rácsodálkoztam e névre, mert a környéken se kastélyt, se szüllőültetvényt nem láttam. Később megtudtam, hogy egykoron a közelben állt a terület földes urának, az Ábrahámfi család kastélya, akik az Árpád-házi Csolt nemzetség leszármazottai voltak. 1556-ban Mágocsi Gáspár gyulai várkapitány embereivel megtámadta a kastélyt, azt lerombolták, tulajdonosát megölték, akinek emlékét a róla elnevezett Ábrahámfi utca őrzi. A kastélyi szőlők előneve a kastélyára, a szőlők utónév pedig az egykori Csaba környékén mintegy 1200 holdat kitévő szőlőültetvényre emlékeztet. Leegyszerűsítve, az Ábrahám fiakat megölték, kastélyukat lerombolták, a szőlőket filoxéra betegség kipusztította, viszont az utcanév, a terület elnevezése emlékeztet a történtekre, mondhatni e három szó Csaba kezdeti korszakát, középkorát jelképezi. Csaba úthálózatát az 1718-as újraépítést követően kezdték kialakítani, mely az egykori Felvég-Alvég között a mai Berényi út Lencsési útvonalát követte, ez időkben Nagy utca néven volt közismert. Erről 1887-ben a Csabán átutazó Szinyei József, a híres bibliográfus a következőket írta le. Csabát egy hosszú utca szeli át, mely a világ leghosszabb utcájánál, a berlini Friedrichstrassénál csak 37 méterrel rövidebb. Ezt erősíti Munkácsi Mihály, a magyar festészet legnagyobb alakjának visszaemlékezése. A várost hosszú utca vágja keresztbe, a látkép csodálatba ejtett. Egy-egy hosszú utca, akárcsak a Rue Revolin Párizsban. Büszkeséggel töltenek el a dicsérő jelzők, de azt elismerem, hogy Berlin és Párizs nem egyenlő Békés Csabával. A lényeg, hogy ezt az útvonalat ma is eredeti hosszában végigjárhatjuk már, aki vállalja a közel 7 kilométeres sétát. A mellékutcák nyomvonalát viszont zűrzavar jellemezte. Lakóház oda került, ahol az építkező egy kiemelkedő, fövenyes helyet talált, a régi fövenyes elnevezésből alakult ki a mai József Attila lakótelepen található Fövenyes utca. A telepen keresztül vezető Lencsési út pedig nevét a 250 évvel korábban itt folydogáló Lencsési ér után kapta. A mellékutcák rendezetlensége miatt kaotikus állapotok alakultak ki, nem voltak nevesítve, azokat és a lakóházakat egyszerűen arab számokkal jelölték, 1-től 2794-ig terjedt, mely utcáról utcára folytatódott növekvő sorrendben, így a településen könnyebb volt eltévedni, mint az adott címre eljutni. A legbiztosabb támpontot a torony iránt való elindulás biztosította, Munkácsi után szabadon látom már a csabai templomtornyokat, melyek mintha a földből nőttek volna ki. A tarthatatlan helyzet megszüntetésére 1851-ben Békés Csabán is bevezették az utcák nevesítését, 69 utcanév került bejegyzésre, melyek száma napjainkra 600-ra bővült, egyben megváltoztatták a házák
házak számozását, bevezették a páros és páratlan házszámok ma is használatos rendszerét. Békés Csaba egyes számmal jelölt utcája a mai Dózsa György Bánszky utca sarkán kezdődött, így illendőségből is az utókor tisztelete jeléül a település első bírójáról, Bánszky Györgyről nevezték el, hasonlóan neveztek el utcát Duna Jánosról és Szekerka Jánosról, akik az elnéptelenedett Csabára megkezdték a felvidéki szlovákok betelepítését, városunk benépesítését. Érdekes, hogy a személynév eredetű utca elnevezésekor többnyire csak vezetéknevet tüntettek fel, a keresztnév elmaradt, ami esetenként bizonyos félreértéseket okozott. Ilyen kissé komikus, de méltatlanul nagy eset történt Liszt Ferenc világhírű zeneművészről elnevezett utca névadása kapcsán. Egykoron Csabán a cigányzenészek által lakott utcák elnevezését hangszereikkel azonosították, így lettek a cimbalom, hegedű, klarinét utcák. A hangszerek utcáinak számát nem kívánták tovább bővíteni, gondoljunk csak a mai 100 tagú cigányzenekar hangszereinek számára, ezért 1910-ben a zenész lakosságra való tekintettel a Liszt Ferenc utca nevet adományozták. A korábban kért névkurtítás miatt csak a művész vezeték nevét írták az utcatáblára. Telt múlt az idő, a névadás körülményei a feledés homályába vesztek, még 1947-ben az utcanév elnevező bizottság, mert bizony így hívták, javasolta, hogy Békés Csabán is nevezzenek el utcát Liszt Ferencről. Feltalálták a csőben a lukat. Mert erre pont a Liszt utcát jelölték ki. Elnézést kérek Liszt Ferenctől, de vezetékneve alapján a nagy tudású névadók netán a rétes Lisztre vagy a nullás Liszt elnevezésre gondoltak. Hát félre az iróniát, a Liszt Ferencről elnevezett utcát ismét Liszt Ferencről nevezték el, így kétszer lett megörökítve az utókor számára. Hasonlóan érdekes az Arany János költőről elnevezett utcanévadás története. A lakosság létszáma növekedett, a település pedig terjeszkedett. Új telkeket kezdtek kiosztani az alsó végi részen, ahol minden portáért egy aranypénzt kellett fizetni. A nép az utcát a fizetőeszköz után Arany utcának nevezte el, mely később hivatalosan is ezt a nevet kapta. 1910-ben döntöttek úgy, hogy Arany János, a nagyköltő kapjon utcanevet. Miután létezett az Arany utca a fizetőeszköz nyomán, ezt a költőóriásról Arany János utcának nevezték át. Forfangosság jellemezte a Rákóczi utca elnevezését 1851-ben. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc leverését követően 2 évvel nem mertek elnevezni utcát második Rákóczi Ferencről, azt a forradalmat leverő osztrák császár elleni nyílt provokációnak tekintették volna. Félve a súlyos büntetéstől azt az utcában lakó Rákóczi János gazdaemberről nevezték el. Rákóczi utcának. Más kérdés, hogy a név hallatán mindenki a fejedelemre gondolt. Később 1935-ben viszont második Rákóczi Ferenc halálának 200. évfordulója emlékére már valóban az ő nevét adományozták. Röviden visszatérnék Csaba leghosszabb utcájának, a Nagy utcának néhány történelmi szempontból érdekes elnevezésére, mely több utcanév összessége. Berényi út, Baros utca, Szabadságtér, Dózsa György út, Korvin utca, Lencsési út vonalat követi napjainkban is. A mai Szabadságteret egy időben Gabonatérnek nevezték, miután a helyi gazdák itt értékesítették termékeiket. Később, mivel az illendőség úgy kívánta, mint központi tér, Ferenc József császár és király nevét viselte. Azt követte a Szabadságtér elnevezés, az illendőség folytatásaként egy egész alakos Lenin szobrot állítottak, akinek emléke nem éppen a szabadságot jelképezte számomra. Aztán itt van a Korvin utca, mely elnevezése a magyar történelem fontos részét képezi. Az utcát Korvin János hercegről, Mátyás király fiáról nevezték el, akit a király birtokai örökösévé tett, így Békés megye egy részét is megkapta. Miután kiszorult a trónöröklésből,
a déli határ védelmével bízták meg, ahol életét vesztette. A szomszédos Gyulát szabadmezővárosi rangra emelte, kiváltságokban részesítette, mely gyors fejlődést részben ennek köszönhette. Korvin János özvegyét és lányát, Erzsébetet, Mátyás király unokáját, akik Gyulán haltak meg, a gyulai Ferences kolostorban temették el, sírjuk ma is ott látogatható. Volt egy időszak, amikor a Berényi utat Gömbös Gyula honvédelmi miniszter, a Nemzeti Fajvédő Párt alapítójának nevét viselte. Ezzel eljutottam egy olyan történelmi pillanathoz, hogy az írói szabadság jegyében általam csak a 20. század gazemberei útjának nevezett képzeletbeli sétára invitáljuk. Mert bizony ők is kaptak nevet, nem is akárkik, sőt, még életükben. A díszmadár útvonal a következő. Adolf Hitler tér, Sztálin út, Lenin út, Mussolini út, Rákosi Mátyás telep. A fiúkat nem kell bemutatni. A névadási történet a csabai MÁV állomás előtti téren kezdődik. 1944-ben Hitler tér, a táblát elhelyezték, de hivatalos bejegyzésre nem kerül sor, mivel még ugyanebben az évben az amerikai bombázás elsöpörte a föld színéről. A tér elnevezése megszűnt, azt a háborút megnyerő, a győztest mindent visz elve alapján egy másik gazemberről elnevezett Sztálin úthoz csatolták, aki egyben az Andrássy utat is név szerint birtokba vette. Végigmenve az úton a Szent István téren, csoda, hogy ezt az elnevezést megtűrték, rátérhettünk a szocializmushoz vezető utcára, melyet egyik kitalálójáról, Leninről neveztek el. A Lenin út rövidnek tűnik, de mi 40 évig mentünk rajta, és végül is nem a szocializmusba jutottunk, csak a Békési útra, melyet egy időben Mussolini útnak is átnevesítettek. A Békési Zsilipnél elkanyarodva elérhetünk a közismert néven Oncsa telepre, melyet a családvédelmi alap épített a háború előtt. Az 1945-ben még hatalomra sem került Rákosi Mátyásról akarták elnevezni. Hála a jóistennek erre a szégyenre nem kerül sor, mert a vörösinges diktátornak előbb az ország feletti hatalmat kellett megkaparintania. Így az Oncsa telep a Május egy lakótelep nevet kapta, melyre napjainkban a Május egy utca emlékeztet. Néhány sorban visszatérnék a Békési út körüli névváltozási cirkuszhoz. Az utat eredetileg 1938-ban a kiváló oktatásügyi miniszterről Klebersberg Kuno utcának kívánták elnevezni, de azt nem hajtották végre, mert az ott lakók könnyebben kiejthető nevet kértek, így adták az utcának a magyar nép tiszteleteként a fasiszta vezér Mussolini nevét. Azért neveztem fentebb cirkuszinak a névadást, mert ugyanebben az évben a könnyen kiejthető Gyulai utat nevezték Klebersberg Kuno-nak. Hát nem hiszem, hogy a Gyulai úton lakóknak könnyebb volt kiejteni a nevet, mint a Békési útiaknak. Az igazi okot örök homály fedi. Névadók a háború előtt is léteztek. Erre emlékeztet a Csaba utca névváltoztatásának története, amelyet a városban osztatlan népszerűségnek örvendő dr. Reisz Miksa főorvosról neveztek el, majd 1939-ben a zsidó törvények értelmében az utca nevét elvették, és adták a Csaba utca elnevezést. Az esethez no comment. Néhány visszataszító történet ellenére személyi nevek alapján történő elnevezéseknél a tisztességes emlékezés volt a jellemző. Erre szolgál például, hogy Csabán a 13 aradi vértanú mindegyikének utca őrzi a nevét, továbbá az aradi vértanúk ligete, mely a hősök városi emlékhelye. Érdekesnek vélem a Csányi, Tolnai és Virág utcák nevének eredetét, azokat azonosíthatjuk Csány és Tolna településekkel, illetve hangzása alapján a növény virágzatával. Az igazság, hogy mindhárom elnevezés személyi név eredetű. Róluk manapság ritkán hallani, pedig a 19. század nagy hírű egyéniségei voltak.
Csányi László az 1848-49-es forradalom és szabadságharc kormányának minisztere volt, ezért őt Hajdú-Pesten kivégeztette. Tolnai Lajos mérnök a MÁV első vezérigazgatója, vezetése idején adták át a Csabát is érintő fiumei vasútvonalat, melynek fontosságát mi csabaiak napjainkban is élvezhetjük. Virág Benedek költő, író, Pálos-rendi tanár, a magyar ódaköltészet legnagyobb alakja. E néhány sorral is megemlékezni kívántam róluk. Csabának mindig voltak olyan kiemelkedő családjai, akik tagjai generációkon keresztül nagy hírű lelkészként, tanárként, politikusnak szolgálták népüket, vagy mint orvos, festőművész szereztek túlzás nélkül országos vagy világhírnevet. Ilyenkor nem külön-külön az egyénekről, hanem az egész családról nevezték el a közterületet, így állítva emléket a Fábry, Mednyánszky és Szeberényi családoknak. A közel 600 közterületi név további ismertetését nem is vállalnám, szándékom a figyelemfelkeltés szolgálta. Írásomat a számozott utcák történetével kezdtem, és egy számozott utca ismertetésével köszönök el. A 4-es Honvéd utcával, mely nevét az első világháború idején a nagyváradi katonai alakulat 4-es Honvéd ezredben szolgált csabai katonáinak állít emléket, akik az olasz fronton harcoltak. Róluk még az ellenséges sajtó is a legnagyobb elismeréssel írt. Csodálták bátorságukat, szívóságukat. A haditudósítók mint hősökről és nem ellenségekről emlékeznek meg. Irodalmi művekben nem szeretem a számadatokat, de jelen esetben kivételt teszek. A nagy háborúban 963 csabai katona halt hősi halált. Közülük 217-en a Magyar Királyi 4-es gyalogezred tagjaként. Létszámokat tekintve arányaiban ez volt a legnagyobb csabai veszteség, a többiek a szintén hősiesen harcoló csabai 101-es gyalogezred katonáiként haltak hősi halált. A csabai katonák vitézül harcoltak, ennek ellenére a Kárpátok hegygerincével övezett szép Magyarország területének 2/3 és a háborút elvesztette. De a katonák bátorságát vértől áztatott kezükkel írták be a világtörténelembe. Mi csabaiak a 4-es Honvéd ezred emlékét a róluk elnevezett utcanévtáblával őrizzük. Ezzel is szeretném alátámasztani a bevezetőmben írottakat, hogy a közterületek nevei mögött milyen fontos helytörténeti, esetenként a világ történelmét is meghatározó események rejtőznek, csupán a táblák mögé kell nézni. Békés Csaba, 2016. április 18. László álomnapra. Az apja, meg a fiú. Föld a földdel, víz a vízzel, hegy a heggyel, ember az emberrel, apa a fiával, alma a fájával, szendergés álommal, öröm a bánattal találkozik. Szó a mondattal, bölcsesség tudással, fiú a lánnyal, apa az anyjával, szülő a gyermekkel, szeretet szerelemmel, minden a mindennel, ember az Istennel találkozik. Apa a fiával, ág a bogával, aggodalom aggódással, félelem szorongással, család a nemzetséggel, nemzetség a törzsel, törzs az országgal, ország a királlyal, jó a jóval, teremtő írmagjával találkozik és ölelkezik. Ma reggel harag pendíti bensőm húrjait,
Katafalk. Ma reggel harag pendíti bensőm húrjait. Széjjel szúrja vízgúnyába mártott mérgezett nyilaim, még sírnak a barátaim, kacagnak ellenségeim. Ne ordítanám, de nincs hozzá se torkom, se szám. S mivel kedvük rám marad, ez a ravatal, ez a katafalk. Szerelmedet közönnyel veled. Szerelmedet közönnyel és bujavággyal, perlekedve a nagyvilággal, egy játékban nyertem. Életem és örök hiányom, benne az egész világom, törhetetlen dacból fogant elhivatottságom ellenészt. De fölserken bennem veled a lét. Szétfolyt a festék. Festék és ecset. Szétfolyt a festék, színeim egy fénycsapdában állnak. Szégyene e fényes világnak. Én ujjalaimmal is meglelem a fényes pontot, mint a véletlen varázsolt. Égig feszülő vásznom durva szövetei közé, de az enyém nem az övé. S a lélek nem lesz igaz fényé, mert lecsorog az ecseten, s végig folyik reszkető kezemen. Békés Csaba legendája. Invokáció. Add, Uram, hogy tollam ne remegjen, a teremtő csodának részese lehessen. Ahogy a város a sárgolyó darabja, úgy legyen a szavam nagy hérének hangja. Vivos voco, mortuos plango, fulgura frango. Miként az élőket hívom, a halottakat síratom, a villámokat megtöröm, a város híre fölött híven örködöm. Előhang. Mikor az Isten a földet teremtette, ide is szánt egy rögöt belőle. Jól elhelyezte, el is egyengedte, a szép körös folyót közepébe tette. Nagyon szerette. Tovább ékítette, kéklő eget rakott ímhol fölébe. A boltozatot égnek nevezte, általa a szeme őrködött felette. Mivel elszakítta az égtől a földet, eláraszta vízzel, amit csak lehetett. Megszánta az embert, itt és errefelé, szárazatot rakott az ő lába elé. Aztán magvakat teremtett, belőle meg fákat, gyümölcsös kertét téve a világot. Látta, hogy jó, de még nem elég. Ezért vadat és halat is terítékre tevé. Készen volt az asztal, a damaszt reátéve, csak ember hiányzott, hogy nyomban körbeülje. Azt mondta az Isten, arcom mása kéne, Csabának is adok nagy bőven belőle. Férfi és nő ült karéban körbe, várta a jóistent, hogy Csabára néze. Meg is történt egyszer, mikor idő adta, jöttek az emberek, s itten is maradtak. Pára szállt a földre, átítatva azt, körös folyóként máig itten maradt. Körbevette az Édent a derék folyó, férfi és asszonya látta, ez mi jó. Égi vándort küldött a teremtő nékik, napot és holdat, mely világít, s ékít. Látták egymás arcát, szépséges szép testét, összebújva, ölelkezve várták már az estét.
A föld, mint puha párna, hűs, takaró, elfed. Ölelésnek, szerelemnek gyümölcse a gyermek. Szaporodtak, sokasodtak, ahogy megvan írva, miként az Úr elrendelte, legyen sor a múltra. Eke akadt meg a földben, mag szakadt belőle, kasza suhant, marokba dőlt, s így lészen a kéve. Barom s állat, égi madár, mindenféle neme, emberhez állt, nevet kapott, ez a világrend. Itt is járt a kígyó, negédes a hangja. Minden tudás legyen tiéd, ahogy ő akarja. De az ember nem tud különbet tenni, kiűzettetett, s az édenben írmagját sem lelni. Itt etájon a körözsjártas, csalítoson, horhoson megjelent az emberfia, biztosan jár, nem oson. Vállal minden nehézséget, harcol és vérzik, lélek járja be a földet, fohász, sóhaj hangzik. Jártak itten gepidák, longobárdok, hunok, nyomukba jött Árpád vezér, s vele a magyarok. Pannonszlávokat találtak erdőn, mezőn, bereken, Doboz, Csarna, Kamut, Tarcsa, falvaiknak a neve. Itt lehetett Csabamező, Vata itten éle, Ábránfi kastélyt épít, követ kőre téve. Írott emlék tőle róla 1332-ből való, Pál nevű papja 6 garast fizetett 10-ben, mint adót. Ez időben a falu 2 utcából álla, Ábránfi a házakat Miklósfinak adta. Ábránfi Imre János Zsigmondhoz, s a törökhöz szegődött. Jómágocsi Gáspár a Gyulai várnagy erről érdeklődött. Igaz volt a híre, haddal ide indult, ágyúval, golyóval falat, kastélyt rombolt. Innen neveztetik Szegre végre, kastélynak a város emerésze. Ezután, mint évszázadok átka, a vidéket a török vész járta. Elszaladtak a nemesek és nemtelenek, széjjel a világ. 150 év nem a világ, a magyar bérja, járja, visszajöttek, akik tudtak végre valahára. Kevés a kéz, nagy a munka, nem mindenki tudja, ezért Kishont vármegyéből szlovákokat hívtak. Ordonáncok elfutottak, toboroztak 100-an, hírét vették a szlovákok, semmire se vártak. Családostul, vagyonostul jöttek erre-szerre, elbúcsúztak otthonuktól, könny szökött szemükbe. Ímhol éppen vége szakadt az előversengésnek, hamarosan folytatom majd, hogy mik történtek régen. Második fejezet, Bertóti álma. Elcsendesült már a város, sok-sok lélek szunnyad. A városháza ablakában felgyullad egy csillag. Polgármester szobájában ez már így szokványos. Itt dolgozik Bertóti, dr. Bertóti István kormányfőtanácsos. Somogy Németújfaluban született meg szerre, ide szakadt közénk, nem megye szülötte. Az elemi iskolát Berényben járta, Szarvason folytatta, Tessedik iskolájába. Váradra ment ezután jurátusnak lenni, államtudományi doktor, így kellett őt hívni. Bihar vármegyében kezdte, mint újírnok, Gyulán a Nemes vármegyén élőn gyakornok. Főjegyzőnek hívták a vármegye javára, elfogadta és elment Békés Gyulára. Mivel rendezett tanácsos lett Csabának, közfelkiáltással megválasztották prímának. Elcsoszogott már a bakterés a városháza elő. Éjfélre járt, lámpát oltott, mint mindig, annak előtt vörös téglás templom nagy harangja kondult, elszunnyadta a polgármester, semmire sem gondolt. Álom járta be a szobát, szépre szépet, néha rosszat, még rosszabbat pedig nem is kérte. Tudta, hogy a 2 kéz a kézben járja, mert e világon a 2-nek nincs külön-külön párja.
Kereste a múltat, még jobban a jövőt, itt toporgott percről percre megvéve az időt. Elbocsátta szépen így a szolgálatot, hogy ő maradjon, múltat s jövőt lásson. Lassan, lassan pirkad az égnek alja, apró neszek lopakodnak, itt a reggel hallja. Tudott mindent, megálmodta odas visszafelé, szemléletre odatevé, szeretett városa elé. Hölgyeim és uraim, a két költőnk, írónk, akitől hallhattuk ezeket a műveket, hát ők nem mások, mint ahogyan mondtam már, ugye Huszár Endre és dr. Bagdi László, de mindig megkér minket rá, hogy ne doktorozzuk, mert itt nem ügyvéd. Úgyhogy Bagdi László, írónk és költőnk. Huszár Endre. 70 éves, tőzsgyökeres, békéscsavai születésű, aki egyszerű négyoldalas alkotónak tartja magát, közérthetően rövid csattanós karcolatokat ír, egyrészt megtörtént eseményekről, másrészt az általa megélt élményekből, melyekben a 7 évtized alatt azért bőven volt része. Életében meghatározó volt a békéscsabai Rózsa Ferenc gimnáziumban eltöltött 4 év, ami később alkotói munkásságának irányt adott, ahol tanárai voltak Virág Ferenc, Erdei Aranka, és gyakran hallgatott is foglalkoztak. Ők keltették fel benne a városismeret iránti érdeklődést. Az első írása az 1965-ös érettségén nem éppen várostörténeti esemény adta az indítatást. Erről az akkori korszak országos szócsöve az MSZNP lapjaért korán sem dicsérő hangnemben. Egyszerűen kispolgári csökevénynek nevezték őt és osztálytársait, mely szemlélet ellen tűzzel, vassal kell harcolni az akkori szocialista hatalomnak. Huszár Endrének 40 évet kellett várnia a válaszadásra, amikor is 2005-ben volt iskolája jubileumi pályázatára megírta a valós történetét, az Érettségi egy eszme árnyékában címmel. A pályaművet befogadták, azt emléklappal és pénzjutalommal díjazták. Életének egyik felemelő napja volt a díjátadás, ami egyébként elégtételt is jelentett. Ez a nyilvános évzárón mintegy 1000 fő előtt történt. Egyben közölték vele, elég jól fogad tolla, már ami az írás stílusát jelenti. Még ugyanabban az évben a Békéscsaba irodalmi estek nézőjeként kapcsolatba került Frankó Attila producerrel, aki művét elolvasta, azt bemutatásra alkalmasnak találta. Egyben arra biztatta, hogy készítsen rövid 10 perces írásokat, majd az idő és a közönség eldönti a továbbiakat. Az eltelt 11 év alatt Huszár Endre 4 oldalas szerző, 8 írása került bemutatásra. A szerző megmérettette magát az országos nyugdíjas prózaíróversenyen, ahol oklevéllel ismerték el 2 művét is. 3 írása jelent meg a Békéscsabai Városvédő és Városszépítő Egyesület várostörténeti kiadványaiban, így többek között a Gazdák, iparosok, kereskedők a 20. századi Békéscsabán című helytörténeti kötetben. A jövőt illetően azt mondja, hogy nagy tervei nincsenek, önálló kiadásra nem készül, ő csak 4 oldalas írónak szeretne maradni. Írásaiban emlékeztetni akar a csabaiságra, az itt élt emberekre, akik 300 év alatt az elvadult tájon egy élhető várost teremtettek, akik minden cselekedetükkel településüket szolgálták. Huszár Endre. Hogyha még esetleg valaki nem ismerné, a díj abszolút megilleti őt. És akkor az volt a kérés, hogy 1 percben, mint az Oscar-díj átadáson, Endre, mit jelent neked ez a díj? Na majd mindjárt. 1 percig várok, ő meg 1 percet kap. És milyen jól látod, hogy ez itt van? Milyen pici lennék melletted. Na, drága Endre. Picikét zavarba vagyok, ha már az Oscar díjat először is köszönöm a díjat. Egy picikét zavarban vagyok, de ha már az Oscar díjat hozták itt föl, vagy hoztátok föl, akkor ugye Nemes Jeles László a Saul fia című filmje Oscar díjat nyert,
én akkor úgy tekintem ezt, hogy én Békés Csabán az irodalmi esteken nyertem el az irodalmi estek, elnézést kérek, Oscar díját, és nagyon szépen köszönöm önöknek, hogy ilyen sokan eljöttek. Most gondolom azt is, hogy nem a meglepetés erejével hatott rám ez, hogy meg fogom kapni ezt a bizonyos díjat, ugyanis majdnem belehaltam. Külön üdvözlöm Péter Erikát, aki példaképem, elnézést, itt most vettenek észre. És hogy majdnem belehaltam szó szerint, ugyanis a cseresznyefán viaskodtam a cseresznyékkel, a fekete rigókkal és a seregélyekkel, és a Csaba rádió hallgatom, ugye, mint jó csabai, és akkor hallom, hogy mondom, a nevem mintha ott benne lenne a rádió. Az Úristen követtem el, és akkor hallom, hogy mondom, Franko Attila beszél. És akkor mondja ugye, hogy hát elnézést azért a magyartalan kifejezésre, hogy erre a díjra leszek jelölve Bagdi László barátommal, akivel közös jellegzetességünk, hogy ő is futballkapus volt, én is futballkapus voltam. Aztán ő költőként írja a dolgait, én meg csak egyszerű, hát hogy is mondjam, szerzőként, nem tartom magam írólag. Köszönöm önöknek a türelmüket, köszönöm, hogy eljöttek, és hát ha lesz még ötletem, van ötletem egyébként, a forradalom 60. évfordulója tiszteletére, egy olyan momentumot szeretnék leírni, amiről a csabaiak nem sokat beszélnek, emlékezetünkben él, ha Franko Attila befogadja, akkor tisztelettel és szeretettel meginvitálom önöket, hogy egy december 6-i eseményről lenne szó, amit személyesen is átéltem, hozzáteszem, nem mint forradalmár, csak egyszerű kóvágó gyerek. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönjük! Gratulálunk a díjhoz! Endre bácsi csak így szerényen azért 2 puszit még begyűjtött, tehát jól van, így is kell. És akkor a másik nagyon kedves barátunk, hát dr. Bagdi László. Bagdi László. Békés Csabán született, azóta is itt él, a szegedi egyetemi évek kivételével évtizedek óta verssel, munkái többnyire az íróasztal fiókba kerültek, mint olyanok, amelyek az adott korról valott legszemélyesebb élményeit jelenítették meg, és ezzel együtt teljes szimbiózissal a valóját is adták. Ezeket a műveket valójában kodicillusoknak, vagyis fiók végrendeleteknek nevezi. Eddig egy önálló kötete jelent meg, amelyben így szól az olvasóhoz: ajánlom szeretettel és reménységgel azoknak, akik az elmúlt évtizedekben velem utaztak, és azoknak, akik most vesznek vándorbotot a kezükbe, további jó utat, barátaim. A kötet címadó verse Fut az út alattam, a vers és a kötet darabjai a létezés mesdjén járnak ekként. Fut az út alattam, én csak állok, alkalmi tolvaj az akarat, nem arra megyek, amerre járok. Eddig 2 antológiában jelentek meg versei, amelyek így már országos ismertségre tettek szert, ezek pedig Havakba égetett szavak, Fényszivárgás címet viselik. Egyébként ezekből, hogyha jól tudom, 2 fel is ajánlott, ami drága barátunk a tombola sorsolása, úgyhogy ezeket is meg lehet majd nyerni. A napokban kapott egyébként meghívást a kiadótól a következő antológiai részvételre, sorok kíséretében, melyet mértéktartó büszkeséggel tett közzé. Kedves Bagdi Sütőenikő! Kérem továbbítani dr. Bagdi László úrnak antológia meghívásunkat a következő kiadói megjegyzéssel. Az alábbi sorokat, de ide idézhetnék mást is tőle, bármely kiváló kortárs költőnek örömmel venné be kötetébe. Szívesen szerkesztenék egy Bagdi egy verses könyvet is. Én nem hiszem, hogy szóról szóra, fogalmaimba csimpaszkodva, oly erős lehetek, mint egy fűszál, s ha nem, hát sorsom rajta, mit tehetek mást? Igyekszem hasonlítani rám. Köszönettel dr. Balázs Tibor. Június 4-én a Nemzeti Összetartozás napján tartott városi ünnepségen Bartus Gyula színművész barátja adta elő a Trianonról írt balladáját. Eltökélt vágya pedig, hogy alkalmas időben befejezhesse szülővárosa
Békés Csaba elbeszélő költeménybe foglalt történetét, melyből részleteket ugye ma is hallhattunk, kiváló színművészeink tolmácsolásában. Köszönjük szépen nektek! Köszöni, hogy itt lehet, hogy a fennvalónak tervei vannak vele, és erőt ad ahhoz, hogy írhasson. Ha későn is, ha sután is, ha senkinek, de írj, mondja ő is Arany Jánossal. Bagdi László, nagy tapsot kérünk neki! És ez a csodálatos díj, ez a műalkotás téged illet. Még egy táblát is kapsz mellé, természetesen ki lehet rakni a falra otthon, nem foglal sok helyet, úgyhogy köszönjük szépen, és akkor, hát neked mit jelent ez a díj? Hát ha 3 órát kellene róla beszélni, akkor most rögtön mondanám, ha csak 1 percet, akkor kérek 3 gondolkodási időt. Tulajdonképpen mindent. Én nagyon köszönöm, hogy itt vannak, hogy itt vagytok. Köszönöm művész barátaimnak, hogy megjelenítették írásaimat, és ha sikerült valakiknek gyönyörűséget okozni, vagy elgondolkodtatni, akkor talán megérte, és köszönöm. Nagyon köszönöm.